Petr Cseh. Fúj, Chelsea! John Terry. Didier Drogba. Manchester! Anelka. És Frank Lampard. És most megnézik a Chelsea meccseit. Lampard lő! Lampard most lőni fog. Lampard. Vagy Terry. Bocsánat, Terry. Terry lő! Terry! Terry kihagyja! 6 méterről! Terry megint kihagyja! Drogba bepisít! Igaz anyukáját! Ó, szerencsétlen idióta! Lampard! Lampard! Kihagyja Lampard! 3 méterről! Jön Didier Drogba! És kihagyja! Elesik! És nincs 11-es! Nincs 11-es! Nézzük Petr Cseh, hogy véd! Gyere te buzi! És most kapd meg egy gólt! Kapd meg egy gólt! Ez egy gól volt! Lampard! Lampard kihagyta! Úristen, ezeket a pancsereket! És most Anelka lő, figyeljék! És belelövi ez a pancser! Na igen! Anelka belövi! Üres a kapu és Drogba le! Üres a kapu és Drogba le! A kurva anyádat! Úristen! Na jó, most már vége a Chelsea edzésnek Magyarországon, viszlát!